alumínium könnyű fém. A felületén lévő zárt oxidréteg megvédi a korróziótól. Jó hővezető. Az áramot is kiválóan vezeti. Előnyös tulajdonságai alapján jelentős mennyiségű alumíniumot használ fel az elektromos ipar, a könnyűipar, a közlekedés, az építőipar és más iparágak is. A 19. század közepén alumíniumból még értékes ékszereket is készítettek, mert a világon termelt mennyisége nagyon csekély volt. A tinföld olvadék elektrolízisének ipari megvalósítása ugrásszerűen megnövelte a termelés nagyságát. 1978-ban már 15 millió tonna alumíniumot gyártottak a világon. Az alumíniumgyártás alapanyaga a bauxit feldolgozással nyert tinföld. Az olvadék elektrolízis ipari kivitelezése csak úgy volt lehetséges, hogy a tinföld 2050 Celsius fokos olvadáspontját csökkentik. Erre a legalkalmasabb anyagnak a kriolit bizonyult. Tinföldhöz adagolva az elektrolízis hőmérséklete 1000 Celsius fok alá csökkenthető. A tinföld kriolit olvadékban az alumínium-oxid disszociál alumínium és oxidionokra. Egyenáram hatására az alumínium-ionok a katódhoz vándorolnak, elektronok felvételével töltésüket elveszítik, és fém alumíniummá redukálódnak. Az olvadt alumínium réteg az elektrolizáló kád alján gyűlik össze. Az oxidionok az áram hatására az anódhoz vándorolnak. Elektron leadással töltésüket vesztik, oxigén atommá oxidálódnak és oxigéngáz fejlődik. A keletkezett oxigéngáz reakcióba lép az anód szén anyagával, és a reakció során szénmonoxid és széndioxid gáz keletkezik. Az elektrolizáló kád alját hőszigetelő falazat veszi körül. Az áramot a katódhoz a katódsínen át vezetik. A katód döngölt szén. Az anódszekrényben helyezkedik el a szénanód, amelybe tüskéken átjut az áram. A kád alján gyűlik össze az olvadt alumínium, fölötte az elektrolitfürdő található. A katódtömbbe épített katódsínt az áramforrás negatív sarkához csatlakoztatják. Az anódhoz az áramot a ferdén elhelyezett tüskék vezetik az áramforrás pozitív sarkáról. Az olvadt elektrolitréteg fölött szilárd tinföldkéreg található, amely lezárja a kádat és hőszigetel. Az elektrolizáló kádak a kohócsarnok igen hosszú épületében helyezkednek el. Egy-egy csarnokban 100 elektrolizáló kád működik. A folyamatos üzemű berendezések kezeléséhez tartozik, hogy a szilárd elektrolitrétegre tinföldet terítenek szét, ahol az a kád hőjétől előmelegszik. Az elektrolízis közben az elektrolit tinföld tartalma fokozatosan csökken, ezért 3 óránként sűrített levegővel működő légkalapácsos gépekkel betörik a kérget az újabb tinföld adagoláshoz. A keletkezett nyílásokon át szerszámmal megkeverik az elektrolitfürdőt. Ezzel a kezeléssel az újabb tinföld mennyiség könnyebben olvad az elektrolitba.
A betört kérgen át adagolják be a tínföldet. Egy alkalommal körülbelül 100 kg tínföld kerül az elektrolitba. Az olvadék szintjének csökkenésekor az anódot gázréteg veszi körül, ezért megnő az ellenállása. Ezt nevezzük anódeffektusnak. A jelenség azért káros, mert a kád feszültsége hirtelen 3-4 voltról 25-30 voltra emelkedik. Az anódeffektus úgy akadályozható meg, hogy fellépése előtt tínföldet adagolnak az elektrolizáló kádba. Az elektrolízist 4-5 volt feszültségű és 60 000 amper áramerősségű egyenárammal végzi. Az elektrolízis során az anódszekrény ajtaját lezárják. Az anódgázokat, szénmonoxidot, széndioxidot, szuroggőzöket elvezetik. A gázok csöveken keresztül jutnak a kéménybe a természetes húzattal. Az anódszén az elektrolízis közben fogy. Pótlására az alumínium köpenybe 3-4 naponként anódmasszát adagolnak, amely lefelé haladva megszilárdul és jó áramvezetővé válik. Az anódmassza petrol vagy szurokkox szemcséjéből és kötőanyag keverékéből áll. A kád sugárzó hőjétől elkokszosodik, és így képezi az anódot. Az anód felső, kevésbé szilárd részébe 8-10 naponként új tüskesorokat vernek be, amelyek beleégnek az anódba. Az áramot a legjobban beégett tüskesorhoz vezetik. Az anód süllyesztésének megfelelően az alsó tüskesort időszakosan kihúzzák. Ezt a műveletet akkor végzik, még mielőtt a tüskék az elektrolitba merülnének. A katódon összegyűlő fém-alumínium réteg vastagságát vasrúddal ellenőrzik. Ha a fémolvadék 25-30 cm vastagságú, csapolható. Az elektrolizáló kádhoz daru viszi a vákuumüstöt, amellyel a csapolást végzi. A vákuumüst öntött vas szívócsövét az elektroliton keresztül az alumínium olvadékba merítik, és a fém alumíniumot a vákuumüstbe szivatják. Az üstből kanállal mintát vesznek, és ezt kiöntik. A mintát laboratóriumi vizsgálatra viszik. A lecsapolt alumíniumban lévő fémszennyeződéseket röntgenspektrométerrel vizsgálják meg. Ha a minta vastartalma az előírt értéktől eltér, ebből a kád bélésének tönkremenetelére lehet következtetni. Az alumínium nagyobb szilícium tartalma jelzi, hogy a kemence a kelleténél nagyobb hőmérsékleten működik. A kohóalumínium alumínium tartalma 99,5%. A szennyezők az elektródokból, az alapanyagból és az adalékanyagokból származnak. Az olvadt alumíniumot a vákuumüstből elektromos fűtésű egalizáló kemencékbe öntik, ahol homogenizálják, pihentetik és gáztalanítják. Az öntészeti hulladék alumíniumot megolvasztják, ötvözik, és ezt az olvadékot is egalizálják. A pihentető kemencék hőmérsékletét rendszeresen ellenőrzik.
A homogenizálás körülbelül 730 Celsius fokon zajlik. Az alumíniumról időnként lehúzzák a savat. A folyékony kohó alumíniumot tömbökbe öntik. Az izzó anyagot az előmelegített vályatokba engedik, majd a vízhűtésű formákban a folyékony alumínium folyamatosan megszilárdul. A hulladék alumíniumból ötvözéssel készítik az öntészeti alumíniumot, amely 7-13% szilíciumot tartalmaz. A kohó alumíniumból és az öntészeti alumíniumból további feldolgozással sokféle terméket állítanak elő, amelyeket a könnyűipar és a nehézipar minden területén használnak.